Köszöntöm a kedves hallgatókat, ez a Globus, a mikrofon mögött Nagybata Jonatán, mai vendégünk pedig Bogár László közgazdász. Üdvözlöm, köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Jó napot kívánok, én is nagy tisztelettel üdvözlöm a kedves rádió hallgatókat. A mai témánk pedig a gazdasági világrendváltás lesz. Még mielőtt viszont rátérünk arra, hogy milyen gazdasági világrend előtt állunk, kicsit elemezzük, hogy a mai világban milyen a mai gazdasági világrend, pénzügyi világrend. Talán onnan kellene elindulnunk, hogy a gazdaság, ez egy közgazdász szájából, úgy szoktam mindig mondani, hogy is 51 évvel ezelőtt vettem át a diplomámat a Tolbuchön körútról, Nyíló Dimitrov téri Marx Károly Közgazdaság Tudományi Egyetemen. Egy közgazdász szájából talán furcsán fog. Azóta hozzáolvastam, szeretném megnyugtatni. Ezek a nevek azért sok mindent sejtetnek, nyilván a tisztelt rádió hallgatóknak. Túl sok választásom nem volt, mert az volt az egyetlen Közgazdaságtudományi Egyetem, tehát ha valaki közgazdász akart lenni, akkor csak oda jelentkezhetett. Tehát a gazdaság nem önmagában létezik. Gazdálkodó társadalmak vannak, és a gazdaság, pláne a pénz miben létét csak akkor tudjuk megérteni, ha azt beágyazzuk a társadalomba. És ha beágyazzuk a társadalomba, akkor először is azt kell észlelnünk, hogy a pénz egy hármas szerkezetű közvetítő mezőnek fontos eleme. Van még másik kettő, és ezek szorosan kapcsolódnak egymáshoz, a kereskedelem, a pénz és a média. Ezek mind közvetítők, közvetítő kereskedelem. Most az, hogy a pénz közvetítő, ezt nem kell különösebben indokolni, hiszen ez hozta létre, ez az igény, ki tudja hány ezer évvel ezelőtt, a közvetítés igénye. Tehát rájöttek az emberi közösségek arra, hogy bármilyen különös, egyszerűsíti a cserét az, hogyha nem azoknak kell mindenképpen egymásra találni, akik kölcsönösen ugyanazt akarják kicserélni, amire szükségük van, hanem először átváltják egy általános egyenértékesre, ahogy annak idején tanultuk, ez a pénz, és aztán azzal szabadon megkereshetik azt, aki valami olyat produkál számukra, amire nekik szükségük van. Tehát ez a három közvetítő mező, a kereskedelem, a pénz és a média nagyon szorosan kapcsolódik egymáshoz. A kereskedelem a fizikai árukat közvetíti, a pénz egy szimbolikus árut, a pénzt, a média meg bizonyos értelemben a szimbólumok szimbólumait, tehát valamiféle világértelmezési logikákat fogalmaz meg. Mindegyikre szükség van, a kereskedelem és a pénz ugyanis a hitre és a bizalomra épül, anélkül, hát különösen a pénz, tehát úgy szoktam fogalmazni, hogy hasonlítsuk össze hit és hitel, vagy a latinba a credo, a hit megvallása és a kredit, az nem véletlenül épül ugyanarra a gyökre, tehát hit nélkül, bizalom nélkül ez az egész rendszer nem működik. Csak van egy eredendő aszimmetria, és ez okozza a több évtizede fennálló feszültséget, hogy a kereskedő, a bankár, a média személyiség, az kicsit leegyszerűsítve mindenkiről tud mindent, a másik fél meg, hát értelemszerűen, róla meg a másik fél szinte semmit nem tud. Tehát van egy eredendő aszimmetria, és tulajdonképpen az a feszültség, ami a legismertebb újszövetségi jelenetben, amikor Jézus kiűzi a kufárokat, ők a kereskedők és a pénzváltók, tehát kettő már meg is van ebből a közvetítőből. Ez is azt jelzi, hogy ez egy több ezer éve fennálló dilemma, hogy lehet ellenőrzés alatt tartani a kereskedelmet, a pénzt és a médiát, hiszen ő mindent ellenőriz, ő a világ motorja, őt meg, hát azt nem mondanám, hogy őt meg senki nem ellenőrzi, mert mindenki állandóan pont arra tesz kísérletet. Hát azért ne felejtsük el, hogy a kereskedelem ellenőrzésének is egy hihetetlenül, nyilván nem véletlenül, bonyolult rendszere létezik. Hát az amerikai pénzügyi felügyelet, tehát az állam az államban, tehát irtózatos erővel törekszik minden komoly ország arra, hogy pénzügyi ellenőrző rendszereket tartson fenn, és persze médiahatóság is létezik. Tehát most visszatérve az alapkérdéséhez, hogy milyen helyzetben van ma a világ, én csak abból a feltételezésemből tudok kiindulni, ami egyébként valamikor úgy a 2008-as globális válság után fogalmazódott meg,
egymástól függetlenül többen fogalmazták meg. Én ennek valamiféle közös részét próbálom az elmúlt évtizedben a megközelítésem alapjává tenni, hogy ugye azt nem vonható kétségbe, mindenki látja, hogy az elmúlt 5-600 év a nyugat uralmát hozta maga. Ez a nyugatias modernitás, talán így lehetne fogalmazni. Ezt leegyszerűsítve kapitalizmusnak szoktuk nevezni. Maga a szó egyébként csak a 19. század óta létezik, de valóban ez ami a kereskedelem, a pénz és a média abszolút hatalmát hozta el, központi eleme a profit, amellyel kapcsolatban értelemszerűen a legmélyebb elméleti viták zajlanak az elmúlt mondjuk 1-2 évszázad során. Én magam csak halkan teszem hozzá, hogy én úgy érzem, hogy elméleti, a legmélyebb teoretikus értelemben a profit, illetve a profit központi elemmé tétele az szembe megy a földi élet alapvető logikájával. Ez egyike a megközelítési módoknak. Nyilván mások ünneplik a kapitalizmust, és úgy gondolják, hogy ezzel eljutottunk, az emberiség eljutott hát ugye a történelem vége, ahogy Fukuyama fogalmazott, tehát a liberális demokrácia politikai szerveződési szinten, és a szabad piacgazdaság, a gazdaság szerveződési szintjén, ez a létező világok, ennek a kombinációja, a kettőnek a kombinációja a létező világok legjobbika, és akkor ezzel véget ér a történelem, mert mindenkinek csak arra kell törekednie, hogy ezt megvalósítsa, és akkor az örök jólét és örök béke valahogy így fogalmaz. Fukuyama egy kedves, szelíd ember, volt szerencsém vele találkozni Amerikában is, meg itt Magyarországon is. Ő továbbra is fenntartja, noha ezt a feltételezését, amit ugye a 88-89-ben fogalmazott meg, de hát azért az elmúlt 35 év nem hozta el, hogy finoman fogalmazok, az örök béke és jólét, hát a békét különösen nem hozta el, és jólét korszakát. Egyébként ugye azt hiszem a Yale Egyetemen volt tanára Samuel Huntington Fukuyamának, aki mondhatni Dafkéből megírta az inverzét ennek a műnek, ez volt ez is rendkívül híres lett, hogy a Clash of Civilization, és azért én azt hiszem sajnos az elmúlt 35 év azt látszik bizonyítani, hogy inkább Huntingtonnak volt igaza. A konfliktusok, méghozzá a konfliktusok mélysége és tektonikus mélysége is inkább erősödni látszik. Tehát az alapvető kérdés talán az lehetne, hogy mi ez a tektonikus feszültség, ami ma a világot sokkal inkább sodorja a béke és jólét ellentétébe, a háborúba és a gazdasági pusztításba és önpusztításba. És ennek én illetve azt a legfőbb mozzanatát szeretném kiemelni, hogy ennek alapvető oka, hogy az emberiség történetének egyik legsúlyosabb válsága felé közeledik, mert összekapcsolódik 3 nagy ciklus vég. Ugye akkor szoktak nagyon mély válságok kialakulni, amikor ugye minden ciklikusan változik, az ember legalapvetőbb tapasztalata, hát mondjuk azt nem lehetett nem észre, hogy reggel felkel a nap, este meg lenyugszik, ez volt valószínűleg az első ciklus, amit az ember nevű élőlény észlelt. Minden ciklikusan változik, nyilván a társadalmi-gazdasági folyamatokban is észlelhetők. Nem könnyű őket megtalálni, de érzékelhető ciklusok. Az egyik ciklus, ez viszonylag egyszerű, de ez is rendkívül drámai következményekkel jár, hogy az elmúlt 500 év során a nyugat soha nem volt egységes birodalom, hanem meglepő periodicitással, ez is egy ciklikusság, 100 évenként váltották egymást a nyugat alapvető kereskedő és bankár nemzetei, portugálok, spanyolok, hollandok, franciák, britek, és amikor ideát Európában elfogytak ezek a kereskedő és bankár nemzetek, akkor a közösen odaát gründolt Amerikai Egyesült Államok nevű nemzetállamból, ez már a 20. század, jön létre a 6. birodalom. A feltételezések szerint azért van ez a meglepő szabályosság, tehát hogy 100 évenként váltják egymást a birodalmak, mert hogy
100 év az 4 generáció, és 4 generáció alatt a birodalmi elitek szellemi értelemben romlanak le. Egyszerűen hübrisz, ugye ezt az antik görög kultúra használta ezt a kifejezést, amit leegyszerűsítve talán elbizakodottságnak mondhatnánk. Itt megint kiderül, hogy az echte gazdasági és pénzügyi folyamatok mögött is van szellemi lényeg. Igen, tehát hogyha társadalmi, gazdasági, pénzhatalmi értelemben a világuralmat gyakorló elitek szellemileg elfáradnak, és olyan mértékben vannak meggyőződve önmaguk kiválóságáról, a manifest destiny, ahogy ugye az amerikai birodalmi logika fogalmaz, hogy én vagyok kiszemelve arra, hogy én nem, mi az, hogy 100 év után megbukok, én 100 000 évig fogok uralkodni, mert én vagyok a világegyetem, és a többi, de ezt ismerjük. Ugye van egy ilyen falfirka mém, ugye a falfirkákkal kezdődött, az valamit mémnek neveznek, hogy tegnap még egy kicsit nagyképű voltam, de ma már tökéletes vagyok, mondja magáról nyilván minden birodalmi elit, és a jelek szerint nagyjából 4 nemzedék alatt szellemileg elfáradnak az elitek, és úgy gondolják, hogy őket valóban a teremtő szemelte ki arra, hogy 100 000 évig uralkodjanak, és egyre torzabb, tehát egyre degeneráltabb döntéseket. Ez szomorú dolog, van visszatérés elvileg, vagy lenne visszatérés. Minden birodalom előtt nyitva állna, hogy szellemileg mindez, tehát hogy olyan elitek jöjjenek, amelyik ezt szellemileg felelős, de eddig egyik birodalom esetében sem volt sikeres. Most majd meglátjuk, én nagyon drukkolok ebből a szempontból Amerikának, ha úgy tetszik, hogy legyenek olyan szellemi áramlatok, amelyek vissza tudják fordítani az amerikai birodalmat, ezt hát azt hiszem mindenki által látható szellemi lejtőről. Tehát a lelki erkölcsi szellemi káosz olyan szintjén van, és süllyed tovább. Amerika, mint nemzetállam is, mert ugye ez mindig kettős szerkezetű, tehát van egy nemzetállami alapzat, az is egyre elrettentőbb állapotban van, és e fölött van a szimbolikus hatalmi térben az amerikai birodalom, ahol szintén látjuk, hogy mi történik. Hogy egy kicsit pénzügyezzünk is, az, hogy az amerikai birodalom ténylegesen milyen helyzetben, vagy ez a kettős szerkezetű Amerika milyen helyzetben van, azt jól jelzi, mindenkinek ajánlanám a figyelmébe, ezt mindig megteszem, ha valamilyen médiában szerepel, ha betetszik írni a keresőbe, hogy US Debt Clock, ez egy ilyen adósságmérő, real time, tehát ugye azonos idejű adósságmérő, hihetetlen gyorsasággal futnak ott a számok, ugye 34 000, tehát 28 000 milliárd dollár a GDP-je Amerikának, és azt hiszem most már 34, vagy lassan 34 milliárd, 1000 milliárd, az ember már is tudja, hogy mert ez trilliónak mondja az angol, tehát 34 000 milliárd dollár felett van az államadóság, de ez csak az államadóság, mert az összadóság lassan 100 000 milliárd dollárhoz közeledik, és a legalsó sorban tetszik megtalálni, csak a tisztelt rádióhallgatóknak mondom, azt a 2 döntő számot, ami igazán megmutatja ennek a drámának a mélységét. Az egyik oldalon van az amerikai nemzeti vagyon, Total National Assets megnevezéssel, ezt nemzeti vagyonnak, tehát teljes nemzeti vagyonnak fordíthatnánk. A másik oldalon pedig ott van az a valami, aminek az angol elnevezése unfunded liabilities, vagyis fedezetlen követelések. Ebben nem csak tehát az állam, a lakosság és a gazdálkodó szféra, az üzleti világ eladósodottsága van benne, hanem a nagy egészségügyi, illetve nyugdíjrendszerek implicit, tehát belső adósága, ami nincs kimutatva, abban mutatkozik meg, hogy ígérvények vannak, amelyről pontosan lehet tudni, hogy nem fogja tudni teljesíteni ez a rendszer, azért nagyon elegáns ez az angol elnevezés, hogy unfunded liabilities, és ha a kettőt összevetjük, akkor abból kiderül, hogy a teljes adóssága Amerikának
a nemzetállamnak és a birodalomnak, az valójában 25 000 milliárd dollárral nagyobb, mint a teljes vagyona. És ez az igazi dráma. Tehát amikor egy világbirodalom, mert nyilván az elmúlt évszázad Amerika évszázada, tehát egy világbirodalom eljut oda, hogy az olyan mértékben van eladósodva, pénzügyileg is kimutatható módon, és ugye az adósság az negatív vagyon. Tehát ez azt jelenti, hogy negatív vagyona van, több a negatív vagyona, vagyis a teljes adóssága Amerikának, és ezért értelemszerűen az elitek csak egyre katasztrofálisabban rossz döntéseket tudnak hozni, tudniillik minden áron erőforrásokat akarnak szerezni. Én attól tartok, hogy ez a lehető legveszélyesebb irányba viszi a világot, feltehetőleg ez a nyilvánvaló amerikai-orosz proxy háború, ami történetesen egy Ukrajna nevű ország területén zajlik, de nyilván nem ukrán-orosz háború, hanem ez a globális összecsapásoknak, a globális hatalmi tektonikának egyfajta törésvonala, ami történetesen itt tört a felszínre, mármint az a feszültség, de értelemszerűen ez nem Ukrajna ügye, bármennyire is próbálja hősiesen úgy feltüntetni, hogy ez az ő ügye, nem róla van szó. Ő csak, ha úgy tetszik, van felelőssége persze nyilván az ukrán eliteknek abban, hogy nem voltak lelki-erkölcsi szellemi értelemben felkészülve arra, hogy ők egy törésvonalon feküdni, ez nem szerencsés. Ez az egész köztes Európa olyan történelmileg. Mi magyarok megtanultunk néhány történelmi tragédiából azt, hogy történelmi tektonikai törésvonalon, ha egy történelmi tektonikai törésvonalon fekszik egy ország, az bizony nagyon felelősségteljes döntéseket igényel, ahogy az erdélyi fejedelmek mondták, nem mindig lehet megtenni azt, amit kell, de mindig meg kell tenni azt, amit lehet. Hát körülbelül ez a beszorítottság az, ami meghatározó. Tehát az egyik ciklus vég az amerikai birodalom hanyatlása, és senki nem tudja megmondani, hogy ha szétesne az amerikai birodalom, mert akár ez is bekövetkezhet, az a világ társadalmi, gazdasági, pénzhatalmi folyamataira milyen hatással lesz. Hát kiesik a legnagyobb tartalékvaluta, a dollár, ami azért ma is 60-valahány százalékát adja a tartalékoknak. Teljesen logikus módon minden korszakban minden ország az éppen világbirodalom pénzében tartalékol. Ez a portugál escudo volt, aztán a spanyol peso, a gulden, ugye a hollandok idején, a louis d'or, a Lajos arany a franciáknál, és természetesen a font a brit birodalom esetében, most pedig hát Bretton Woods óta, 1944 óta egyértelműen a dollár, és ez nyilván iszonyatos feszültséget kelt. Senki nem tudja, hogyha lehanyatlik, és azért a tőzsde nyilvánvaló túlértékeltsége. Tehát például akár csak az elmúlt egy év, ha csak az elmúlt egy évet nézzük, az amerikai tőzsdék értéke, mondjuk az S&P 500, az azt hiszem éppen 32%-on áll. Tehát 32%-kal növekedett egy olyan évben, amikor a tényleges gazdasági teljesítmény még a 2%-ot se éri el. A többi lufi. Ezt mindenki tudja. Egy ígérvény, ami valóra válhat, de ha nem válik valóra, látunk már azért néhány, a 2008-as is ilyen volt. Igaz, akkor az ingatlanok felől indult el, de az ugyanúgy bubble economy, hogy ugye az angol terminológia mondja. Egyébként neve is van ennek egy pár éve, hogy everything bubble, tehát hogy ez lesz a mindent elpusztító hatalmas lufi. Bizonyos értelembe véve szerintem ez a háború is, tehát a háború kirobbantása is, kiprovokálása is arra szolgált. A háború erre jótékonyan hat, mert a háborúval meg lehet félemlíteni, és engedelmességre lehet késztetni a társadalmakat, és olyan dolgokat is véghez lehet vinni, amit egyéb, mert vészhelyzet van. A Covid is elképzelhető, hogy részben ürügy, nem szeretnék összeesküvés, de részben ürügy is volt a világ lezárására is egyebek. Tehát azért van itt ennek egy olyan mély szerkezete a pénzhatalmi rendszer működésének, amiben hát értelemszerűen nem látunk bele, attól még beszélgetni kell róla, de hogy ennek az eszmefuttatásnak a végére érjek, van egy másik ciklus vég is, ami véget ér, és ez a nyugat 5-600 éves uralma
a világ az elmúlt 5-600 évben totálisan nyugatosítva lett. Erre a legjobb példa, hogy a két több ezer éves múlttal rendelkező hatalmas nagy kultúra, India és Kína is szuper nyugatosodott. Hát Kína látványosabban, de valójában India is természetesen, ami érdekes következményekkel jár majd, mert nehéz megjósolni ma, hogyha maga a nyugatias társadalom és létszerveződési modell is válságba kerül, már pedig egyre súlyosabb válságban van. Ez az identitásválság, tehát a nemi identitásnak, a nemzeti identitásnak és a kultúrához, a nagy kultúrához való viszony identitásának a felbomlása, aminek azért látványos jelei mutatkoznak meg Amerikában is, meg Nyugat-Európában is. Ez is a nyugat szellemi szétesésére utal. Ettől még elképzelhető egy szellemi megújulás, de egyelőre ennek a lejtőnek nem nagyon látszik alternatívája, és megjelent az, amit ugye Roger Scruton szóhasználatával the West and the rest, tehát a nyugat mellett ott van ez a the rest, a világ maradéka, ahol a világ 85%-a él a népességnek, meg ott van Kína, meg India, tehát elég vicces a nyugati szemszögből szemlélve. Nyilván Scruton is ezt iróniának, vagy a nyugat szempontjából öniróniának szánta, hogy a nyugat számára csak ilyen reszli az, ahol mondjuk egy Kína, meg egy India van, meg azért a világ meghatározó erőforrásai, azért ne felejtsük el, mondjuk egy Szaúd-Arábia vagy Iránba, tehát az is a reszt ebben azért nyugatosodott, de a nem nyugat. És ez a háború, mármint a felszínen ukrán-orosz háború azt is megmutatta, hogy ez a bizonyos nem nyugat nem sorakozott fel egyértelműen az amerikai birodalom mögött. Sőt, egyes országok éppen, hogy arra használták ki ezt a helyzetet, hogy minden eddiginél nyíltabban szembeforduljanak a leglátványosabban nyilván Kína meg Irán, de azért még Szaúd-Arábia esetében is tapasztalható egy elég jelentős elmozdulás ebben a hatalmi térben, és mivel ez a két ciklus vég ráadásul összetorlódik egy még bonyolultabb valamivel, ahol valószínűleg egy 3000 éve létező ciklus ér véget, az a ciklus, ahol olyan szerveződési módok jönnek létre, és itt térnék vissza ahhoz az abszolút elméleti vitához, hogy vajon az a valami, amit profitnak nevezünk, és ami minden ember számára teljesen természetes, hogy olyan létszerveződési módban élünk, amit alapvetően a profit, tehát a haszon mozgat. És kétségtelen a felszínen ez valóban egy fontos mozgatóerő, hogy innovációra sarkalja az emberi társadalmakat, de ha ezt ilyen több ezer éves trenden szemléljük, akkor nem lehet nem észrevenni, hogy a profit nem fér össze a földi élet logikájával, mert magánhaszonként akar a földi élet egész szövetrendszeréből magánhasznot akar kivenni, de ez értelmezhetetlen. Tehát ha a Földet egy egységes és a Földön élő lényeket egy egységes rendszernek képzeljük el, ott ez értelmezhetetlen. Nem szeretném errefelé vinni ezt a beszélgetést, mert valóban inkább maradjunk tárgyszerűen annál, egy közgazdász szájából egyébként is furcsán hangzanak talán ezek az elméleti feltételezések, de ezt csak azért hoztam elő, mert annak a válságnak a mélysége és súlyossága, amit ma pénzügyi értelemben is átél a világ, az legalábbis feltételezésem szerint arra vezethető össze, hogy most egyszerre torlódik össze 3 önmagában véve is nagyon súlyos dolog. Az egyik, hogy ez 100 évenként előfordul, ez talán, ha úgy teszik, a legenyhébb, de ez is éppen elég súlyos, az amerikai birodalom hanyatlása és esetleg teljes lehanyatlása, és felmerül a kérdés, hogy akkor mi jön utána, lesz-e Kína a 7. birodalom, lesz-e egyáltalán birodalom, vagy valami egészen új szerveződési mód, erre szokta, hogy multipolárissá válik a világ, tehát nem lesz egy kiemelt világbirodalom, hanem egy bonyolult egyességhálóra kell, hogy 100 éves béke, vagy 100
100 éves háború helyette, tehát hogy egy évszázadon keresztül, így van, valami, persze, tehát megint olyan, igen, ugye a Westfáliai béke, tehát ugye az volt a 0. világháború, tulajdonképpen a 30 éves háború 1618 és 48 között, ott már felmerültek ezek a rendkívül súlyos kérdések, és akkor a nyugat, hát az még nyilván a nyugat felemelkedésének kezdete volt, az első 1-2 évszázadról beszélünk, ott még talált valami modus vivendit erre, mert a Westfália békerendszer végül is a francia forradalomig, tehát 150 éven keresztül valahogy működött, hogy a mai sokkal-sokkal komplexebb, tehát összehasonlíthatatlanul komplexebb világban talál-e erre megoldást az emberiség, ez ma nyitott kérdés. És ha már a komplexitást előhoztam, tényleg 2 mondat erről, bizonyos értelembe véve az egész emberi létezés egyik legsúlyosabb dilemmáját pontosan ez adja, hogy az ember olyan szellemi energiákkal rendelkezik, amelyek képessé teszik arra, hogy olyan komplex rendszereket hozzon létre, ami felett utána elveszti az ellenőrzést. Ez első hallásra képtelenség, de gondoljunk arra, ami mi magyarok, ez szerintem az iszlám mesékből származik, hogy a palaszból kiengedett szellem története. Az, hogy minden emberi kultúrában van egy tanmese, a palaszból kiengedett szellemhez hasonló logikájú tanmese, az arra utal, hogy az emberiség évezredek óta küszködik ezzel a problémával, hogy tudja magáról, hogy el tud gondolni, és meg tud valósítani valami olyat, amiről később kiderül, hogy hát ez bizony elgondolni se kellett volna, megvalósítani, meg aztán pláne nem, mert kifut a kezünkből. Hogy az emberi létezésnek erre a dilemmájára mi volna a válasz, azt ma senki nem tudja megmondani, mert ugye ma hihetetlenül rossz akusztikája volna annak, ha arra hívnánk fel a figyelmet, hogy bizonyos dolgokon gondolkodni se szabad lenni. Gondolatszabadság, szent gondolatszabadság megsértése, de ettől a probléma még létezik. Mármint az a probléma, hogy az ember képes olyan komplexitású rendszereket létrehozni, ami felett utána elveszti a kontrollt. Egyébként a nukleáris fegyverekről se tudjuk, hogy képes-e. Tele vagyunk reményekkel, amióta felhalmozta ezt az emberiséget, nem tudom, 7-szerese annak, amivel az egész emberiséget meg lehetne semmisíteni, és azért ilyenkor csak felmerül az emberbe, hogy jó, szóval de a derület, az optimizmus az kötelező természetesen, és reménykedjünk abba, hogy nem veszti el az ellenőrzést az emberiség e fölött, de abszolút garancia ugyan honnan és miből lenne. Tehát ezen a legmélyebb kérdésen, a pénzhatalmi rendszerrel kapcsolatban is, hogy olyan komplexitású, a pénzrendszerre is igaz ez, olyan komplexitású rendszereket képes az ember létrehozni, ami fölött elveszti az ellenőrzést. Ez a probléma most minden eddiginél élesebben merül fel. Engem az ragadott meg legjobban a beszédéből, hogy említette azt, hogy találkozott Fukuyamával. Mi volt ennek a körül? Hogyan találkozott ön Fukuyama? Ez nagyon érdekel, ugye azért Fukuyamának az elmélete egy kicsit kisiklott a vágányra, maradjunk annyiban. Hogy találkozott ön? Konferencia volt mind a 2 egyébként, ott Amerikában is, meg itt Magyarországon is. Persze ezek rövid beszélgetések voltak, és mondjuk nem is feltétlenül úgy személyes, vagy közvetlen volt az érintkezés, de nem csak ketten, hanem ott azért, tehát része voltam egy olyan beszélgetésnek. Nem ő egyébként, mint személyiség, egy rendkívül szimpatikus, mondhatni ilyen szelíd, jámbar ember, aki nyitott, tehát végül is mindenkit meghallgat. Ő változatlanul úgy látja, és azt hiszem, hogy ez az alapvető probléma, ami hát talán szembeállít minket, tehát az alapvető probléma az, hogy ő a liberális demokrácia, mert ugye ezt a két alapfogalmat használja, hogy a politikai szerveződést a liberális demokrácia határozza meg, a gazdaság szerveződését meg a szabad piacgazdaság. A probléma az ezekkel a fogalmakkal, és ezért akad el ott is persze. Tehát beszélgettünk, nem értünk egyet, pontosabban
nem így fogalmaznék, hogy nem értettünk egyet, hanem nem azonos nyelven beszéltünk. És ez a súlyosabb probléma. Egyébként a viták itt Magyarországon is, a politikai viták is, vagy gazdasági viták, pénzhatalmi vitáknak is, tehát attól annyira reménytelenek, mert többnyire elég reménytelennek érezzük ezeket a vitákat. Valóságos vita tulajdonképpen nem is nagyon alakul ki, ilyen gyilkos üzengetések, meg egymás kölcsönös lejáratása, meg egyebek, tehát ezek azért nem minősíthetők sajnos emberséges vitáknak, és ennek az az alapvető oka, hogy egész más a narratíva, tehát nem az elbeszélési mód, tehát nem arról van szó, hogy egyetértünk vagy nem értünk egyet, hanem a pontosan megfogalmazás az volna, hogy nem azonos nyelven beszélünk. Tehát nem azonos az értelmezési keretünk, és főként a fogalomkészletünk. Az a bajom nekem, mondjuk ezzel a mainstream fogalomkészlettel, ami úgy gondolja, hogy amikor ő azt mondja, hogy liberális demokrácia, akkor ezzel egyértelműen megfogalmazott valami, de ez sajnos nem így van. Ha ugyanis kicsit megkapirgáljuk a liberális demokrácia működését, amelynek központi eleme a szabadság, egyébként a másik is a szabad piacgazdaság, ugye vegyük észre, hogy mind a kettőben a szabadság fogalma van elrejtve. Ez teljesen rendben van, Istenem, ki ne vágyna a szabadságra. Tehát a szabadság egy rendkívül pozitív értéktartalmú fogalom, de közben elfelejtjük, hogy a szabadság önmagába véve a pusztítás szabadságát is magában hordozza. Tehát az a gond, tehát a nyugatias létszemléletben a szabadság az egy abszolút és világszabadság. Most a Petőfi, március 15, éljen a világszabadság, tehát az fel nem merülhet, hogy a szabadság, hát az a legcsodálatosabb, de könyörgöm, a szabadság önmagába véve, ha szigorúan értelmezzük, az a teljes pusztítás szabadságát is magában hordozza, tehát vegyük végre észre, legalábbis én szeliden arra kérnék mindenkit, hogy észleljük azt az alapvető összefüggést, hogy a szabadság önmagában, tehát anélkül, hogy tisztáznánk azt, hogy a mire való szabadságról van szó, tehát hogyha nincsen előjele, csak kerülni akartam ezt az oldalt, de sajnos akármilyen kényelmetlen, szembesülni kell azzal, hogy az előjel nélküli szabadság, mint fogalom, az egy semmit mondó fogalom. És erre szokták azt mondani, hogy a szabadságból könnyen lesz szabadosság. Hát persze, tehát szóval akkor, amikor a szabadság azt jelenti, hogy a neki szabadult akarat, a kontroll nélküli akarat azt csinál, amit akar, tekintet nélkül a következményekre, hát az nem biztos, számomra legalábbis, azért nem biztos, hogy pozitív értéktartalmú volna. És ez az alapvető gond, hogy nem nyílhat meg, tehát amikor ezek a fogalmak elhangzanak, hogy liberális demokrácia, meg szabad piacgazdaság, akkor ebben az esetben ez eleve azt feltételezi, hogy de értelmezhetetlen is volna a vita arról, hogy mit jelent a szabadság ezekben az esetekben. De én meg azt gondolom, hogy a puding próbálja a megevés, vizsgáljuk meg, hogy például az a szabadság, hogy és nem akarom ezek a kényes irányokba vinni, de például az a szabadság, hogy 6-8-10 éves gyerekeknek totális szabadságot adok arra nézvést, hogy a saját nemét, hogy a saját neméről szabadon gondolkodjon, és szabadon döntsön arról, hogy akkor megkapja azokat a hormoninjekciókat, amelyek leállítják a serdülőkor folyamatait, és utána nem váltó műtétnek vesse alá magát. Tehát és még egyszer mondom, kiragadott példa, de talán jelzi, hogy szerencsés dolog-e szabadságként ünnepelni ezt a fajta szabadságot. Lehet, hogy önkényes volt a kiemelés, csak azért vettem ezt ki, mert ez például számomra, nyilván ebben sokakkal nem fogunk el. Számomra ez egy vészjósló és pusztító kinyitása,
kétségtelen szabadság, de egy olyan szabadság megnyitása, ami hát számomra legalábbis rendkívül vészjósló következményekkel járna, és a liberális demokrácia és a szabad piacgazdaság esetében is tisztességes az volna, legalábbis az én mércével, erkölcsi mércémmel mérve, hogyha azt mondanánk, hogy igen, mind a kettőben ott van központi elem a szabadság, de vizsgáljuk már meg, hogy a konkrét megnyilvánulása a liberális demokráciáknak és a szabad piacgazdaságoknak ezt a szabadságot mire és hogyan használja fel. Mert ha megengedhető volna, hogy ezt kibontsuk, és arról kezdjük konkrétan, tehát arról kezdjünk el beszélgetni, hogy vajon, hát az előbb említett példa, most nem ismétlem el, de nyilván a gazdaságból is lehetne hozni. Ilyen például, ez nagyon tetszik neki, hogy a flexible labor market. Fú, és ki ne szeretne rugalmas munkaerőpiacot. De ha ez a rugalmas munkaerőpiac, ami szintén szabadság, hát a rugalmasság szabadságot jelent, azt jelenti, hogy bárkit bárhol foglalkoztatnak, mondjuk délután 2-kor meg azt mondják neki, hogy figyelj öreg, nem kell már holnap bejönnöd viszontlátásra, és ennyiből tart az egész, mert az abszolút flexible labor market ez ilyen, hogy a tőke tulajdonos azt mondja a munkaerő tulajdonosnak délután 2-kor, hogy hát flexible labor market van, és holnaptól már. Tehát hogyha a világon semmiféle korlát nincsen mondjuk ennek a szabadságnak az útjába, hát az egyébként is meglévő aszimmetriát a tőketulajdonos és a munkaerő tulajdonos között olyan véglet, szabadság, ez is szabadság. Hát igen, meg káosz. de csak hát teljesen nyilvánvaló. Nem véletlen, hogy újra előjött ez hát már a római birodalom népességére is használták, ez a precarious kifejezés, ugye nem tudom, találkozott vele, ugye ez egy latin kifejezés, egyre gyakrabban használatos a közgazdasági, tehát a globális közgazdasági megközelítésben. Ez a teljes kiszolgáltatottságot jelenti. Tehát, hogy ma a nyugati középrétegek is, Amerikában is, meg Nyugat-Európában is valójában ilyen teljes kiszolgáltatottságban élnek. Tehát, hogy van 2-3-4 biznisz is, amiből van valamiféle jövedelmük, de valójában mindegyik olyan, hogy bármelyik pillanatban bármi megtörténhet vele, és nem kívánnám természetesen visszaállítani azt most persze szocializmusból hozhatnánk példákat, de azért nyugodtan mondhatjuk mondjuk Japánban is, még a 70-es években is, ha te egyszer beléptél egy céghez, akkor az 80%-os valószínűséggel azt jelentette, hogy egész életed során... Ott is fogsz meghalni. Persze, így van, nem ezt szeretném természetesen visszaállítani, de azért a kettő között azért csak kéne valamiféle normális átmenetet találni, hogy a flexibilitás, a szabadság, az ne csak a tőketulajdonos szabadsága legyen, hanem azért a másik oldalon is. Ugyanez vonatkozik, ugye ez a legkényesebb kérdés, talán még azért visszatérve, mert ugye alapvetően itt a pénzről beszélünk. Nyilván a pénzhatalmi rendszerben ez a legkényesebb kérdés, a digital currency, tehát ugye itt nagyon fontos, különösen a fiatal hallgatók számára jelezném, hogy félreértés ne legyen, itt abszolút nem arról van szó, és ezért kellene különbséget tenni a kettő között, hogy digitalizálódik is a pénz. Mert a mai pénzrendszerben is, én magam is, tehát a tranzakcióm 90%-ét kártyával tehát elektronikusan bonyolítom rá, ez egy nagyon helyes, nagyon sok mindent leegyszerűsítét, de azért a mai pénzrendszer az alapvetően a készpénz szabad használatára épül, csak ennek egy része elektronizálva van. Nagyon helyesen, mert ez sokkal kényelmesebbé, egyszerűbbé teszi az életünket. De a digitális valuták megjelenése nem ezt jelentené, hanem azt, hogy utána már kizárólag csak ez az elektronikus rendszer létezik, és a kibocsátó
a szó szoros értelmében azt csinál, amit akar, törvények természetesen befolyásolhatják, na de azért azt az elmúlt 200 évben a liberális demokrácia térhódítása kapcsán azért megtapasztalhatta a nyugati emberiség néhányszor, hogy a törvény azért az alapvetően mindig az uralmi, tehát az uralkodó csoportoknak az akaratát testesíti meg. Ha most nem szeretnék politically kényes kérdéseket felvetni, de ha permanensen évtizedeken keresztül messze kétharmados többséged van, akkor az alkotmánnyal is azt csinálsz, amit akarsz, tehát ilyen értelembe véve ott még nyilvánvalóbb. Ez nagy felelősség is. Nem feltétlenül kell, hogy ez katasztrófába vezessen, de óriási felelősség az, mert ebben az esetben egy uralmi csoport akarata valójában a szó szoros értelmében bármit megtehet, és ez elképesztő kiszolgáltatottságot jelentene, hiszen erre láttunk is példákat, hogy meghatározhatja azt, Amerikában is így volt, amikor a Covid után óriási pénzekkel próbálták nekilendíteni a gazdaságot, hogy a kibocsátó, tehát digitális pénz, a kibocsátó meghatározza, hogy milyen határidőig, mit és hogyan lehet vásárolni azt, tehát beszabályozza, és akkor innen már csak egy ugrás a social credit system, és hogy összeérnek a dolgok, hogy Klaus Schwab dicsérte meg többször is a kínai rendszert, ami hát sok szempontból nem feltétlenül kedvence Klaus Schwabnak, de például ezt a részét, ami a teljes ellenőrzöttség és engedelmesség világa, ezt például Davos is követendőnek tartja. Ebből is látszik az, hogy ma szellemi értelembe véve is elég kavargó és örvénylő a világ, és hát ember legyen a talpán, aki ezekből, és én úgy látom, hogy az alapvető oka, hogy próbáltam felvázolni, a különböző ciklusvégek egybeesése, amelyek felerősítik ezt az örvénylést. Én az alapvető problémát a szellemi összefüggésekben látom. Tehát ma az emberiség lelki, erkölcsi, szellemi értelemben van rendkívül bizonytalan helyzetben, és a bizonytalanság, ne felejtsük el, ezt azért sokszor átélhetjük életünk során is, vagy a környezetünkben lévő házi állatokon is érzékeljük azt, hogy minden élőlény, még csak nem is minden ember, hanem minden élőlény számára a bizonytalanság az egyik legpusztítóbb lélektani helyzet. És nem pont ide hoznám be azt, hogy azok a fiatalok, akik mondjuk most állnak házasság előtt, gyermeknevelés előtt, vagy munkába állás előtt, ők mit tehetnek egy ilyen hanyatló birodalomban? Hát igen, ez a legnehezebb kérdés, mert és bizonyos fokig azért is igyekszem mindent megtenni így 73 évesen is, hogy minél tovább bent maradhassak az egyetemi oktatásban, mert hihetetlen élmény látni évről évre a 18-20 évesek, tehát közvetlenül találkozni, látni a kiszolgáltatottságukat, tehát pontosan ezt a bizonytalanságot, és azt hiszem, hogy az egyetlen jó tanács, ha szabad így fogalmazni, az lehetne, hogy a narratíváknak, tehát a világ elbeszélhetőségeinek ebben a kavargó kusza örvénylésében, ugye kommunikációs tárgyakat is tanítok, például Károly Gáspár Református Egyetemen, és ott gyakran globális média, van egy ilyen tárgyam is, gyakran érintjük ezt a kérdést, hogy a legfontosabb az ebben a kavargásban való eligazodásra való képességnek a megőrzése. Ezért szoktam gyakran azt a feladatot adni, hogy vizsgáljanak meg, például politológiából is, tehát olyan házi dolgozatot kell beadni, aminek az volna a lényege, hogy vizsgáljanak meg egy fontos politikai történést, és nagyon részletesen írják le, hogy annak a történésnek, most legutóbb például az a köztársaság elnök lemondása, ugye többen ezt választották érthető módon, ugye ez volt a legnagyobb politikai dráma, és utána vizsgálják meg, hogy a különböző médiumokban
a narratívákban, tehát hogy ki hogy beszéli el, tehát hogy a különböző politikai oldalak, a különböző politikai oldalakat megtestesítő médiumok ezt hogy írják le. Ez azért nagyon tanulságos, mert nem önmagában érdekes ez, önmagában sem érdektelen, de ami miatt igazán érdekes az az, hogy ebből megtapasztalhatják azt, hogy ugye így szoktuk mondani, hogy gyerekek, valóság az legjobb tudomásunk szerint azaz egy darab van. És Nini a különböző médiumokban ez az egy darab valóság mégis totálisan eltérő módon jelenik meg, ráadásul rendkívül meggyőzően. Tehát ha az ember ellazul, és megpróbálja beleélni magát abba a logikába, amit az a narratíva, tehát az az értelmezési keret, meg az a fogalomkészlet, akár hihető is volna, de egyszerre nem lehet egymás teljesen kioltó, minden narratíva egyszerre nem lehet igaz. Hát legalábbis ez az ember már lassan, ebben sem biztos, de azért azt úgy próbáljuk lecövekelni, hogy tehát valóság azaz egy darab van, és ezt a valóságot, ahogy Oswald Spengler írja a Nyugat alkonyának a bevezetőjében, hogy annyi világ van, ahány lény a világon. És ezzel hát feladja a reckét rendesen, mert tudomásul kell venni, hogy minden lény, még csak nem is minden ember, hanem minden lény fejében úgy tükröződik vissza a világ, ahogy senki máséban. Tehát az emberi létezés legnagyobb drámája pontosan abban van, hogy minden élőlény, minden ember fejében egy a többiekétől eltérő narratíva van, tehát ezt nem tudjuk kiküszöbölni az emberi létezésből, hogy ugyanarra a valóságra vonatkozóan nagyon eltérő elbeszélési módok születnek meg, mert eltérő az értelmezési keret, amit már gyerekkorunkban is megöröklünk a családban, aztán iskoláink során, és persze eltérő a fogalomkészlet is, mert csak a fogalmakkal tudjuk ezt leírni. Tehát a legfontosabb dolog, amit tanácsként a fiatalabb nemzedék, 5 unokám van, a 2 legidősebb már egyetemista, tehát velük ezt mondhatni napi diskurzus szintjén szoktuk érinteni. A legfontosabb talán az volna, hogy legyenek nagyon nyitottak erre a kérdésre, hogy ugyanazt a valóságot nagyon sokféle narratívával lehet leírni, és próbáljanak mindent megtenni annak érdekében, hogy ebből a sokszor valóban kaotikus kavargásából az egymást kioltó, egymásnak feszülő narratíváknak igyekezzenek valamilyen módon, ez persze nagyon nehéz feladat, de kihámozni azt, hogy vajon melyik az, amelyik leginkább hasonlít arra, amit ő maga is valóságnak gondol, és hogy legyünk mindnyájan nyitottak arra, hogy időnként, nem mondom azt, hogy minden nap, de mondjuk minden héten egyszer egy nyugodt órában érdemes mondjuk a hét tapasztalatai alapján megvizsgálni a saját narratívánkat is, hogy ha történt valami olyan, ami arra int minket, hogy nem biztos, hogy a legszerencsésebben gondoltuk eddig végig ezeket a folyamatokat. Ha ezt a fajta rugalmasságot, és ami mindennél fontosabb, csak ebben a világban ez elég mulatságosan hangzik, valamiféle ősbizalmat az iránt, hogy a másik nem azért gondolja egészen másféleképpen ugyanazt a valóságot, mint én, mert egy pusztító gazember, aki tehát vagy értelmi fogyatékos, legyünk őszinték, szóval vagy hülye, vagy gazember. Tehát ez a két bélyeg van. Tehát aki nem úgy gondolja, hogy én, az vagy hülye, és vagy gazember, mert lassan már. Na most ezt azért le kellene csillapítani. Rendkívül nehéz, természetesen, de azért nem teljesen lehetetlen. Itt rádióban zajló beszélgetések, ugye Tamással is, önnel is, nem feltétlenül jelentik azt, hogy mi mindenben egyetértenénk, sőt, lehet, hogy semmiben nem értünk egyet, de itt azért létezik, és ennyiben hadd mondjak köszönetet, megint ezért a beszélgetésért is a Hit Rádiónak, meg általában ezért a nyitottságért. Azért a nyitottságért, ami a lehető legjobb követendő példa arra, hogy igenis, pont akkor kellene szelídséggel, türelemmel, alázattal beszélgetni, amikor pontosan tudjuk, hogy semmiben nem fogunk egyetérteni, de kölcsönös bizalommal talán
érdemes ilyen beszélgetések nyomán saját magunkban a beszélgetés lenyomatát újra és újra végig gondolva, talán annyiban mégiscsak módosítani a narratívánkat, ami azért egy picikét szelidebb és lakhatóbb helyé tenné ezt a világot. Ez volt a Globus Bogár Lászlóval. Nagyon szépen köszönjük, hogy elfogadtam meghívásunkat, és hogy a rendelkezésünkre állt. Én köszönöm a lehetőséget.